Nem, hogy semmi. Egyszerűbb lesz, hogy a pocakja a félrénzés. Igen, pocakos. Így nagyot fogunk lebillenni balra. Vagy jobbra. Akkor. Tök nem a lábánál, hanem a hasán, hogy végig van terülve. Bírom egyébként, hogy így akárki jön, tökre összebarátkozik vele. Gyakorlatilag mindegynek. Bárki elvihetné ezt. Ja. Nem is ragaszkodik hozzá. Lehet, hogy utál valójában. Ezért veszek neked mindent. Te. Ja. Azért látom a kezeden azért. Igen, azért vágottam le a karmait, mert hogy így azért durva. Legyen még kicsi és lelkes, addig még izé. És így nem tudnak begyógyulni ezek a sebek. Mondjál valamit a kamerának. Mi a véleményed erről meg arról? Énekeljél, X-faktor. Ni. Táncolj. Valaki tökre meglepődött és felháborodott, hogy én nem tudtam először, hogy mi az az X-faktor. Most így híven is adom. Ja, de tudom, az a műsor. Valami tehetség. Igen, már látom, ezt kell klubban. Amiben az az Amy Winehouse imitátor csúnya lány a tesóm szobatársa is indult, és vissza is hívták. Tudom, én látom. És visszahívták a tesó szobatársát. Igen. Aki szintén Fruzsi, vagy az egy másik? Nem, Ildikó. Most ez rajta lesz a videón. Hát mondjuk leszedhetjük a hangot róla. Most mi lesz akkor, úristen? De akkor elhúzom azért is a láncsevérőt. Hát jön utána. Ez a nagy fejű. A macska az egy szórakoztató állat.